Sziasztok, én Szabi vagyok, és bemutatom azt, hogy kell a Let's Raftot letölteni. És írjuk be a keresőbe, hogy Raft. A legfelsőre rámegyünk, erre. És itt rámegyünk a kisnyőre. Itt rámegyünk erre. Nyilván nektek mások kimutatni. Itt kihúzzátok. Így. És akkor nyitod. És beírsz egy nevet, mondjuk ezt. Nekem nem fog bejönni, mert nincs olyan forkupadatém, vagy mi az, de nektek be fog jönni. Enter game, akkor még 100-ig betölt. Nem, a kártyámmal vagy a memória kártyával. És betölt, és nekem majd itt kezd. Na, csak ennyit akartam mondani. Sziasztok!